Az Ez itt a kérdés stúdiójában Gulyás István. Kuláküldözés, padlássöprés, beszolgáltatás, erőszakos TSZ-esítés, a falusi közösségek szétverése, a papok letartóztatása, bebörtönzése. Jól ismerjük a kommunizmus rémtetteit, de ritkán szoktunk arról beszélni, hogy ez milyen hatással volt a vidéki emberre, a parasztokra, a gazdákra. Vagy a gyermekeikre, akik a nagyvárosokba lettek terelve úgy, hogy közben elvágták őket hagyományos gyökereiktől. És milyen hatása van ennek ma? Ez itt a kérdés. Kezdünk! Milyen terror alatt élhettek a birtokukat példásan megművelő parasztok, hogy akkoriban azt mondják, önként felajánlották a földjüket az államnak? Kérdezi Horváth Attila jogtörténész. Tipikus, hogy a kényszer kollektivizálás után a pártvezetés utasítására kivizsgálták és felelősségre vonták azokat, akik agitátorként részt vettek az erőszakban. Ennek oka az volt, hogy megpróbálták elhitetni, hogy csak helyi túlkapások történtek, teszi hozzá Rigó Róbert történész. Bank Barbara szerint azért is fontos a múltról beszélni, mert annak következményeit a jelenben is érzékeljük. És velünk lesz még Csikós Gábor történész, pszichológus, aki kutatásaiban arra keresi a választ, hogy milyen hatással voltak ezek a szörnyűségek az átlagemberre. Jó estét kívánok, üdvözlöm a nézőket, és köszöntöm stúdiónk vendégeit, szervusztok, köszönöm, hogy eljöttetek. Aranyt idézek, Toldi. Hé, paraszt, melyik út megyen itt Budára? Ugye ez egyértelműen pejoratív. Én paraszt, én, hát ki volna úr, széles a határban, mondja Toldi Miklós. De hogy tulajdonképpen a paraszt alapvetően egy pozitív konnotáció volt. Ehhez képest az elmúlt időszaknak a története az abszolút a sértés kategóriába vitte le ezt a gyönyörű kifejezést. Barbara, miért van ez? Hát ugye 1945-től egy más fejezetet nyitunk a magyar történelemben, illetve előtte ez már máshol is megnyilvánul, akár a Szovjetunióban is, és ahhoz, hogy le tudjak degradálni valamit, le kell rontanom azt a szót, tehát pejoratívvá kell tennem azt a szót. És ebben a szempontból, a szovjetizálással maga az, hogy valaki földet művel, valaki becsületesen van földje és abból él, az már vagyonos, az már ugye paraszt, kulák paraszt, és azt már ki kell iktatni, illetve ugye át kell szervezni azt a társadalmi formációt, amelyet akár Marx és Engels, akár a későbbiekben Lenin, vagy utána Stalin és a követői megvalósítanak a Szovjetunióban, és ennek a transformálása zajlik Magyarországon 1945-től. Korai cancel culture? Igen, tehát például Marx azt mondja, hogy a parasztok az egy zsák krumpli, Lenin azt mondja, hogy minden kulákot föl kell akasztani, és úgy hagyni ott, hogy napokon keresztül lássák a többiek is, és azok a szerint, akik kuláknak mondtak a Szovjetunióban, azok itt Magyarországon kifejezetten szegény embereknek számítottak. De egyébként a magyarországi kulák is szegénynek számított, mert egy 25 hold föld az egy fél jobbágytelek, tehát azért csak így nézzük az arányokat. És hát ez a paraszt ellenesség, hogy azért, mert a paraszt ember az a saját földjén hajlandó dolgozni, az egy saját kultúra, egy saját tulajdonosi gondolkodása. A faluban azt becsülik meg a legjobban, aki nagyon szépen megműveli a földjét. Nem is az, hogy mekkora a földje, hanem az, hogy szépen van megművelve, szorgalmas paraszember, gazdaember, a jó gazda gondosságát, azt is vettük át, ugye tulajdonképpen innen van még a magányjogban is az a kifejezés. Ő van benne a egyházközségnek a világi vezetésében, a katolikusoknál is, reformátusoknál és egyéb vallásoknál is. Tehát ő a legtekintélyesebb ember. Most ezt is le kellett rombolni, például ugye a TSZ-esítéssel, a kommunista rendszerrel, ez megfordult, a korábbi lumpenek lettek a vezetők, és ezeket pedig üldözték, és minden módon tönkre akarták tenni. A faluval nem tudtak mit kezdeni a kommunisták, ugye gondoljunk bele, hogy az ellenőrzés például, csak ilyen praktikus dolog. Bejön valaki, egy idegen,
együtt ment a faluba, hát összes kutya megugatja, tehát nehéz ellenőrizni. Ezzel szemben a városban lévő, lakótelepeken lévő házmesterrel ellenőrizhető, nagy gyárban dolgozó bérmunkást, azt lehet ellenőrizni. Egy öntudatos parasztember az a nemzetnek ugye a gerincét adta egészen addig, és ezt is meg kellett roppantani, ezt tönkre kellett tenni, azt a kultúrát, azt az életmódot, hát minden egyházi ünnepnek megvolt a maga mezőgazdasági vonatkozása, hogy a húsvétkor menni kell szántani. Péter Pálkor menni kell aratni. Új kenyér ünnepe, és itt tovább, a szüreti mulatságok, a disznóvágások, és minden ilyen. És hát ezt számolták föl, és a büszke tulajdonost, az öntudatos tulajdonost bérmunkássá avanzsálták. Vagy vidéken, a termőszövetkedbe, vagy a városba, ahol pedig el kellett menni segédmunkásnak. Sikerült betagozni az uralkodó osztályba, a proletariátusba ezáltal a parasztokat, de hát ez tulajdonképpen akkor, ez egy nagyon, nem egyszerűen csak politika volt, hanem ez egy nagyon komoly kultúrharc is volt. Robert. Egy picit még ehhez a gondolatmenethez, ugye 1944-től az elitet az folyamatosan számolják föl, és haladunk lefele, tehát hogy a politikai elittől kezdve az arisztokrácia, a nagypolgárság, aztán középpolgárság, és ugye itt elérünk egészen odáig itt a hierarchiába lefele haladva, hogy 1948-tól akkor a birtokos paraszt is bűnös lesz, meg terítékre kerül, és ahogy itt a Barbara elmondta, hogy a propaganda, a Ludas Matyinak a gúny illusztrációi, meg a különböző lapoknak, ugye, aki klerikális, burzsoá, kizsákmányoló, népnyúzó, stb. Tehát, hogy ugye itt a országos szinten azért a parasztság az ott nem annyira látja, ő nyilván a helyi viszonyokban lát, és itt rátérve így a parasztságnak az értékrendjére. Működött a szubszidiaritás. Hát igen, helyben. Mert helyben oldották meg azokat a problémákat. Helyben is megtalálták a helyi elitet, ahogy haladunk lefelé ebbe a hierarchiába, és hát nyilván azért a parasztságnak az értékrendje az nagyon szépen szervesen évszázadok alatt formálódik ki. Erről a kulturális részt hallottuk, de ugye, hogy mintát ad, hogy kell élni, a helyi egyházakba a gazdák, azok a presbiterek, egyháztanácsosok, tehát megfelelő magas pozícióban vannak, és mintát adnak, mint mi az elitnek, Bibó István óta tudjuk, ugye, hogy az elit, aki mintát ad az élet helyes élésére, hát faluban ki volt az a gazdag paraszt, birtokos, aki hát nem csak mintát adott az élet helyes élésére, hanem nagyon sokszor ugye munkát is a szegényebbeknek, és azért ami döbbenet, hogy azért 60-as években már olyan forrásokat lehet találni, amikor ilyen gazdag parasztembert cincogtatnak, hogy lépjen be a TSZ-be, hogy ő valaha valaki volt, és ezt írja Kádár Jánosnak, egy milyen befolyásos ember volt, és a TSZ-ben gyakorlatilag éhhalállal küzdöttek az emberek, és hát ezt a mintát kövessék, mint értéket, hogy az egy teljesen kilátástalan helyzet volt, amit alternatívaképpen a kommunizmus kínált a számukra, és nyilván tiltakoztak kézzel-lábbal ellene. Jónak írt. Aztán helybe kivizsgáltatták, persze, és meghurcolták a szerencsétlent. Én még talán annyival egészíteném ki, hogy ez egyébként ez a parasztellenesség ugye egy ilyen létező hagyományhoz kapcsolódik, ami a 45 előtti világban is ott van, tehát hogy akár arra is érdemes így elgondolkozni, hogy a családneveknél, hogy nálunk a paraszt szó az végülis nem vált önálló családnévé, ami mondjuk a németeknél, vagy skandináv országokban így van, tehát hogy ez egy létező hagyomány volt, hogy itt van eleve egy parasztellenesség, de szerintem mondjuk megnézzük a Horthy korszak filmjeit, hogy ott nagyon gyakori az, hogy a paraszt ilyen nevetséges helyzetekben jelenik meg, de ami fontos, tehát az akkori, még a két világháború közti pluralizmus azért az még engedett teret akár ennek a pozitívumainak a bemutatására is, és hogy lehet látni, hogy ebben valóban egy nagyon nagy választóvonal 1900
már 45 is, 48 is, amikor egyértelműen negatívként jelenik meg, illetve amivel én még kiegészíteném talán az előttem szólókat, hogy nagyon érdekes, hogy milyen ilyen ebből a marxi-lenini gondolatkörből levezethető ilyen fiktív világot próbálnak a falura rávetíteni, és hogy látszik, hogy ezzel ők maguk is küzdenek, tehát a kommunista ideológusok is, olyan szempontból, hogy akár a kulák kategória, hogy kifelel meg a magyar faluban a kuláknak, mit jelent az, hogy dolgozó paraszta vagy kulák az, akinek van néhány holt földje, és mondjuk időnként béres dolgozik neki, de a családból akár máshol is dolgoznak a mások földjein, tehát hogy ez egy sokkal színesebb világ volt, mint amit a kommunista ideológiából le tudunk vezetni, és hogy ami nagyon-nagyon érdekes, csak hogy így a párton belüli, még a Kádár előtti időszak, hogy Gerő Ernőnek van 1950-ben egy beszéde, ahol pont erről beszél, hogy az a baj a falusi káderekkel, hogy nem jól képzettek, tehát hogy ők Pista bácsinak hívják a helyi kulákot, és hogy nagyon rossz példát mutatnak. A kommunista párt belekerült ebbe a problémába, hogy azért vidéken nem volt egy túl erős bázis, és hogy mindenki a saját képére próbált ezt valamiképpen formálni, vagy a saját tapasztalatai alapján értelmezni, hogy mi is történik itt, de hogy ezt már ők felhívták a figyelmet, hogy nem voltak ezzel túl elégedettek itt a felkészültségben, és hogy azt lehet látni, még talán egy másik gondolat, és ez már nagyon érdekes, hogy Pünkösdi Árpád ezt már 87-8-ban így megírja, hogy amikor importálták ezeket a fogalmakat, és amikor a kuláküldözésről beszélünk, meg TSS-ítésről, hogy ez is egy nagyon fontos különbség, hogy milyen parasztot kollektivizáltak a Szovjetunióba, hogy jellemzően itt általában a brutalitást szoktuk emlegetni, tehát itt a Szolzsenyicin világából ismert kegyetlenkedéseket, de hogy ezt kevésbé tárgyaljuk, hogy milyen paraszti világot számolt fel a kollektivizálás, és azért itt nagyon nagy különbség van egy polgárosodott magyarországi parasztság, illetve egy korabeli szovjet paraszt életéhez képest. Az a fajta organizmus, ami a korabeli orosz parasztságot jellemezte, ugye elég későn szűnik meg ott a jobbágyság, az abban a világban az organikusnak számított. És az lett utána a tragédia, hogy pont ezek az emberek, akik végre felszabadulhattak, és azt mondhatták, hogy igen, termelek magamnak, megszerzem hozzá a szaktudást, el tudom tartani a családomat, adott esetben munkát tudok adni másoknak, ezt törték el. Tehát azt a fajta egészséges, fejlődeni vágyás törték el. És ugyanez volt a magyar parasztnál is szerintem, aki azért mégiscsak nagyon sok dologról beszélgettetek, vagy beszéltetek itt, de egyet azért tegyünk hozzá, hogy ő a szaktudásnak a birtokosa is volt. És egy rendkívül diverzifikált, hihetetlenül jól megtervezett mezőgazdasági termelést valósított meg, amiben a kiskertől egészen a szántóföldi művelésig minden létezett. És azok a vidékek, ahol most monokultúrák 100 hektárokon keresztül gazdasági sivatagokat hoznak léte, azok annak idején gyümölcstermő vidékek voltak, mert a gyümölcsterem meg jól azon a vidéken, és a parasztok bizony azokat a gyümölcs ültetvényeket gondozták, és ebből Magyarországnak csak haszna származott, nem csak a parasztnak. Egy mondatot hogy tegyek ehhez hozzá, én Kecskemét környékén kutattam, és hát ott nyilván ez a gyümölcskultúra az országban a legfejlettebb volt, és nyaranta voltak olyan napok, amikor egy nap 150 vagon zöldséggyümölcs ment el a városból. Egy nap külföldre, ezek Bécs, Berlin, Milánó, nyugat-európai piacokra, hűtőkocsiba. Igen, tehát félelmetes, hogy mekkora vitalitást adott a vidéknek ez, és egyfajta, itt most dobáltuk egymás után, vagy dobáltam nektek a különböző szakkifejezéseket, hogy szubszidiaritás, amik most nagyon fontosak, mindenki erre hivatkozik, hogy ezek mennyire fontosak, hogy ott organikusan létezett a paraszti társadalmakban. Tehát ott le voltak osztva a felelősségek, le voltak osztva a gazdasági pozíciók, és le voltak osztva a társadalmi helyek is, de nem volt lezárva. Ellentétben azzal a marxista felfogása, hogy ezek gyakorlatilag úgy működtek, mint hogyha Indiában a kasztrendszert próbálnánk feltépni.
Hát a másik az az évszázadok óta kialakult tudás. Tehát ezt is nagyon lebecsülték a kommunista vezetők, hogy a paraszti gazdasághoz milyen mértékű tudás kell, és micsoda a szorgalom és munka. Tehát az, hogy tényleg reggel a nappal együtt fölkelni, és estig dolgozni, amikor a munkaidő van, és amikor átállnak ezekre a mesterségesen létrehozott termőszövetkezetekre, akkor pont ez hiányzik, mert a legértékesebb embereket üldözik el, akiket kuláknak mondanak, akik értettek ehhez, és helyükre pedig, és azt a problémát, amit itt felvetettünk előbb, hogy más falvakból hoznak oda vezetőket. Tehát tudatosan teszik ezt, hogy ne az, aki Pista bácsinak szórítja a Parasz bácsit, aki ott dolgozott már nem tudom mennyi ideje, hanem egy idegen jött oda, és idegenből hozzák oda az ávost, idegenből jön oda a tanácselnök, idegenből jön a TSZ elnök, és a különösen az 50-es években, 60-as években már valamit javul a helyzet, akkor már vannak köztük agrármérnökök is, például a paraszti gazdaságban. De tudatosan erre törekednek, hogy ne legyen kapcsolatrendszer. Tehát ez egyértelműen kimutatható ezekben a dolgokban. A másik csak egy érdekesség, hogy a rendszer hazugsága, ugye nagyon jól mondtad, hogy dolgozó paraszt, ezt mondják, ugye hát olyan paraszt ember nincs, aki nem dolgozik. Hát ezek mind a legszorgalmasabb emberek. És az alkotmányban ugye úgy szerepel, hogy a munkásosztály, az uralkodosztály és a vele szövetséges dolgozó parasság. És meg kell nézni, hogy az összes képen, az összes szobron, mindenütt, amik akkoriban kiadnak, a férfi az a munkás, és a nő az a mindig a paraszt ember. Tehát, hogy még a női egyenjogúságot is ezzel ábrázolják, ami nem létezett. És tulajdonképpen erre is egy ilyen furcsa utalás, hogy mindig azt mondja a szocialista rendszer, hogy mi teremtettük meg a női egyenjogúságot. Hát de miért van, mondjuk egyetlen egy olyan képet mutassanak, vagy egyetlen olyan szobrot, ahol a férfi a parasztember, és a nő a munkás. És hogy akkor tulajdonképpen a szövetséges a paraszt. Mert ugye annyira nem bíznak, hogy még az alkotmányba sem merik beírni. Vagy a kutatási témát adsz a gender study-nak ezzel. Igen. És egyébként ezen jókat nevetünk, de hogy pont olyan dolgokról beszélünk most, amik most abszolút mainstream kutatási területek. A traktoros nőképe. Meg a heggesztő. Hát ugye a terongyos életben én vagyok a traktoros lány, engem küldött hozzátok a párt, majd pedig letarolja a színpadot. Igen. Egyébként egy hihetetlen nagy metafora, és mérhetetlen nagy. És hány nőtte tökre a traktor? Tehát akiknek tönkre ment a méhük a traktorság, és ez minden katonai felkészülés miatt volt, hogy majd a férfiak tudnak tankot vezetni, tehát akik traktorosok, a nők meg beállnak helyettük traktorosnak, amikor háború van, vagy tehát be kell vonulni. Tehát ennek ez volt a történeti háttere ennek a traktoros nőnek. De miért van az, hogy még mindig a szépre próbálnak emlékeztetni egyébként? Tehát nyilvánvalóan a létező szocializmusnak a történettudományi fejlődése, ha ezt nevezhetjük fejlődésnek, az hintette el, de hogy tulajdonképpen a szépre emlékezés abban merül ki, hogy nagyon keveset beszélt a kollektivizálásról a létező szocializmus történettudománya, ha beszélt is, csak a pozitívumokat emelte ki, és baromi sokat beszélt a földosztásról, ami adott esetben azért szociálisan, meg politikai értelmezhető volt, gazdaságilag nehezen. Hát ugye azért ez egy jó kis pszichológia, hosszú távon majdnem minden megszépül, és az emberi emlékezet az a szépre emlékszik főképpen, a rosszat azt megpróbálja valahol ott a hátsó részbe leraktározni, az nagyon ritkán szokott előjönni. És a másik, hogy tehát nem is lehetett róla beszélni, hiszen a vidék, és nem csak a paraszti társadalomról van szó, hanem arról a vidéki, városi, községi kis középpolgárságról, illetve akik keverednek egymásra, hiszen az a községbíró az lehet, hogy annak is van fődje, lehet, hogy ő is ugyanúgy gazdálkodik, sőt biztos, hogy úgy gazdálkodik, ugye magából termelte ki a vezető réteget is, és ezt mind, tehát akár a hatásávokból, akár a belső vidéki részekről, tehát ezt szétpróbálják zúzni, hiszen a legnagyobb ellenállás az onnan jön. Hát említettétek, a Gábor is, Attila is említettem az agitátorokat. Tehát teljesen mindegy, hogy az 50-es években beszélünk, vagy a 60-asban, nem tudnak odáig eljutni, hogy meg tudjanak mindenkit akár erőszakkal, akár szép szóval győzni arról, hogy neki
abba a TSZ-be be kell adni a főgyét, vagy éppen be kell menni a szövetkezetbe, tehát a legkeményebb réteg, hogy az Attila is mondta, meg a Robi is, hogy van neki egy olyan évszázados emlékezete, hagyománya, tartása, becsülete, amit nem próbál, nem tud elengedni. Aztán hát azért a 60-as években, ahogyan lezárul ez a kényszerkollektivizálási időszak is, eléggé hosszasan elnémul minden, és elnémít mindent, újra kell a rendszerváltoztatás után, nagyon nehéz különben ezt újra tárgyalni, újra emlékeztetni, hiszen nagyon sokáig nem mernek róla beszélni. Tehát az, akinél az államvédelmi hatóság kimegy a tanyára, vagy a portájára, és végigveri a családot, a családfő soha nem fogják megtalálni, mert valahol valamelyik pincébe meghal, mindenüket elveszítik, kitelepítik őket, vagy elviszik kényszerlakhelyre, a hortobágyi zártáborokba. Ezt hogyan adja tovább? Sőt, megkülönböztetik ugye a K betűvel az igazolványokon, sőt, a gyerekei nem mehetnek a néphadseregbe katonának, kulák katonákként szolgálnak, lapátot kapnak fegyver helyett, mert nem bíznak meg bennük. Tehát, hogy ezért ez egy elképesztő folyamatos teher és megnyomorítása ennek a társadalmi rétegnek. Na és akkor hogyan jutunk el, és most ez egy... De szerintem pont ebbe beletartozik. Hogyan jutunk el az 1945-ös földet vissza nem adunk szlogentől, az 1990-es földet vissza nem veszünk szlogenig. Emlékeztek? Tehát van 45 év. Mi történik ebben a 45 évben? És kezdjük a legelején, tehát te ugye, Robi, ezzel foglalkozol, nyilvánvaló rengeteg emberrel beszéltél, akik elszenvedték a kollektivizálást, és bizony a davajgitár meg a PP pisztolya az oldalon az túl sok jót nem jósolt azoknak, akiket megkértek, hogy most akkor vigyék be a termelőeszközeiket, földet és gépet a termelőszövetkezetbe. Igen, na most, hogyha 45-ös földosztástól indulunk, akkor az is egy borzasztó nagy mitosz van itt e körül az egész történet körül, minthogyha ez egy teljesen pozitív történet lett volna, holott mondjuk az egyházak esetében az, hogy egy egyházközség esetében, mondjuk Kiskunhalasi református egyházközségnek volt 2500 hold földje, amiből fönntartotta az iskoláit, a különböző szociális intézményeit, egyesületeit. Így van, és ennek ez volt a fedezete, ez a óriási földbirtok, és akkor maradt, elvettek 100 holdig mindent, és akkor utána 100 hold javadalmi földből, amiből a lelkész harangozó fizetését kellett volna megoldani, akkor utána oldja meg. Tehát az, hogy 48-ban már elveszik az iskolákat is, hát igazából utána nem volt nagyon miből ezeket fenntartani. Másfelől, ugye amikor szétosztják a földeket, akkor például Rákosi mondott beszédet, és Rákosi azt mondja, hogy amikor leverik a mesdje karókat ilyen kampányszerűen, és a filmhíradó fölveszi, hogy ezzel a karóval verjék majd agyon azt, aki el akarja tőlük venni a földet. Elérkezünk 3 évvel később, 1948-ban, amikor bejelentik a TSZ-esítést, és hát akkor az első TSZ-ekben azért nem a gazdag parasztok mennek be nyilván, hanem azok a szerencsétlen földhöz juttatottak, akik kaptak átlagosan 5 hold földet, nem kaptak hozzá lovat, erőforrás, semmit, hanem hát gyakorlatilag kilátástalannak látják a helyzetet. Sokan ezek közül azért próbálnak megkapaszkodni, de akiknek ez úgy érzik, hogy nem megy. Azokból lettek a kiskulákok. Azokból lettek az első TSZ-ek. És hát ezek az első TSZ-ek, ezek ilyen néhány tíz fővel, néhány tucat emberrel működtek, és teljesen életképtelenek voltak, mert hát nem volt hozzá semmiük. Hát ezek voltak a TSZ csoportok, még a 80-as években is élt a TSZ-cse. TSZ, ugye egy termelőszövetkezeti csoport, ugye ez a 3 szintje volt, ez volt a legalacsonyabb szintű, de egyébként a szakszövetkezet, ami főleg a homokhátságon alakul ki, mert hogy ott egyszerűen ezekkel a tanyás, szőlőműves emberekkel nem bírnak, mert ugye, hogyha nem műveli a szőlőjét, mert hogy tiltakoztak a TSZ ellen azzal, hogy nem mentek oda dolgozni.
és hogyha a szőlő tönkre megy, elburjánzik, akkor ott vége van a gazdálkodásnak, ezért megengedték, hogy jó, akkor legyen szakszövetkezet. A szakszövetkezetben meg visszakapta használatra, amit bevitt, és akkor ők ugyanúgy éltek ebből, és nem véletlen az, hogy ez a Soltvadkert, Kiskörös, Kecel környékén azért egy sokkal jobb módú, polgárosodottabb vidék volt a 70-es, 80-as években, és amit szociográfusok nagyon szépen leírtak. Tehát, az előbb beléd folytottuk. Igen. Ja, én nekem csak annyi hozzászásom, mert egyszerűen azért is nehéz ez, hogy mi kelti ezt a fajta nosztalgiát, vagy amikor beszélünk erről a szocializmus időszakáról, hogy a kommunizmus egy modernizációs projektként határozta meg magát, és hogy nagyon-nagyon nehéz, mert hogy vannak vívmányok, tehát hogy mondjuk ezekben az évtizedekben is, ugye mondjuk én nagyon pregnánsat mondjak, mondjuk a falu villamosítása, tehát hogy a villanyvilágítás bevezetése, és hogy ebben az az ördögi, az a nagyon nehéz, hogyha mondjuk olvasunk a falu villamosításával kapcsolatban szövegeket, mondjuk akár az 50-es évek elején, akkor azt fogjuk találni, hogy na hát a kulákok, meg a klerikális reakció, na az azt szeretné, hogy még mindig sötétbe legyünk. Nagyon sok területre ezt ki lehet egyébként vetíteni, hogy azt látjuk, hogy egy technikai modernizációt, ahogy a gépesítés is ilyen téma, amit hajlamosak vagyunk pont, azt gondolom sokan így akár a propaganda szöveg alapján azt elképzelni, hogy a 45 előtti parasztember birtokát azt a család kizsákmányolásával, vagy a béresek kizsákmányolásával művelte. Ezt képest azért azt látjuk, hogy volt gépesítési potenciál, sőt a termelő szövetkezetek, a koraiak, azok egyértelműen a kuláknak bélyegzett gazdák gépparkján, illetve hát állami gépparkon is valamennyi, ami a nagybirtokon, addigra már állami tulajdonná lett korábbi nagybirtok, kok eszközállományát használták. És erre hozták létre a gépállomásokat egyébként. Igen, és azt gondolom, hogy azért nehéz sokszor beszélni, meg nagyon sokszor ezek ilyen vitáknál is visszajön, hogy aki megkérdőjelezi mondjuk a kommunista pártnak az ideológiáját, az rögtön a modernizáció kerékkötője, hogy ez miért nem fontos, de szintén ilyen, nem a vívmányaikat akarom dicsérni, de akár a, nem tudom, a falusi egészségügy, a védőoltásokkal megelőzhető betegségeknek a leküzdése, tehát hogy tényleg vannak olyan eredmények, amire azt gondolom, hogy egyébként a korban is minden jó érzésű ember azt mondta, hogy ez nagyon jó, hogy így történt, de ugye a földreformra is így visszautalnék, hogy ez is ilyen kevésbé tárgyalt talán, hogy lényegében 43-44-re az egész magyar elit az egyetértett abba, hogy a háborút befejezzük, valamit kell ezzel a helyzettel kezdeni. Itt nem az volt a kérdés, hogy ezt kell, hanem hogy pont, hogy így a kommunista párt erre rá tudott telepedni. De igazából mindig rátelepedett, tehát a földosztásra is, hogy a parasztpárttal elvitették, de ha megnézzük az egész elképzelést, akkor a kommunista pártnak az elképzelései valósulnak meg. És ugye ez egy nagyon jó példa például arra, hogy ugye a szó használat, a propaganda szavak használata, tehát hogy a modernizáció, hogyha eljutunk arra a szintre, akkor természetesen modernizálunk, tehát mindig a saját koromból indulunk, kellene kiindulni, de ha a másik oldalt megnézzük, hogy mi az, amit ugye a propaganda nem láttad sohase, megnézitek a plakátokat például, a TSC boltja, tehát tele van mindennel, miközben hát tudjuk, hogy jegyrendszer van, tehát olyan szegények, hogy elviszik az árut, elviszik az élelmiszert, és a falu elképesztően szegény. Tehát, hogy mindig az ellenkezőjét, amit kifelé mutatnak, színes, boldog, a földművesek, meg mit tudom én mi, miközben egy leépülés történik, akik értenek hozzá, azokat tönkreteszik, ellehetetlenítik, és ott marad tehát nem az, hogy nem értek hozzá, hanem nincsen meg az az eszközöm, nincsen meg az a hatalmam, hogy például megakadályozzam azt, mert tervgazdálkodás van, és nem azt nézik, hogy az időjárás, a földnek a típusa, a minősége mit tud termelni, hanem azt, hogy oda gyapotot kell ültetni, vagy éppen elárasztani az alföldet rizssel, vagy narancsfákat kell pakolni, vagy az alföldet fásítani. Tehát, hogy és erre létrehoznak olyan szervezetet, olyan hivatalt, alföldfásítási hivatal például, ami nonsense. És igazából nem csinál semmit, de pénzt a pénzt azt viszi. És ugye nem szabad elfedkezni arról, hogy amik itt ilyen eredményként megszülettek, azok a korból eredtek. Tehát nem a kommunista pártnak volt az érdeme az, hogy bevezetik a villanyt, meg hogy az egészségügy fejlődik, meg hogy föltalálnak különböző oltásokat, amiket ugye beadnak, hanem ez magától érthetődő volt. A másik az, hogy ezeket a termelőszövetkezeteket azért sírják sokszor vissza, hogy micsoda a termés átlaguk volt, hát könyörgöm, a műtrágyával, meg olyan módszerekkel, amik teljesen
teljesen ugye a környezetszennyezőek és környezeti problémákat okoztak. Hát megjelenik a faluhelyen a rákbetegség, ami soha nem volt korábban, a stressztől, ezek különböző a vegyszerektől. Akkor hozzátartozik az is, hogy olyan helyzetbe jut a magyar mezőgazdaság, amit csak a diktatúrával lehet megcsinálni, hogy katonák és diákok kell, hogy közreműködjenek, meg munkásokat vezényelnek a földekre leszedni a termést, meg én például még gimnazistaként belindeket kapáltam minden védőfelszerelés nélkül. Tehát, hogy mi szedtük le, vagy akkor a jogi karak... évek végén miskolci diákként a tokai állami gazdaságnak szedtük a szőlőt. Én villányba szedtem a szőlőt. Amikor bekerültem az egyetemre, akkor 3 éven keresztül mindig 2 hétig almát szedtünk Nyírmegyesen és Nyírmadán. Amikor katona voltam, akkor pedig 2 hónapig a Vaskóti Borkombinátban bort készítettünk, mi voltunk még a szerencsésebbek. A többiek azok szőlőt szedtek, meg paprikát őröltek, meg mindenféle egyebeket, meg kukoricát törtek. Tehát a magyar néphadsereg az a legdrágább munkaerő, katonákat kivezényelni a földekre dolgozni. És ezt nem számolták el, mikor azt mondták, hogy a termőszereket most nyereséges vagy nem nyereséges, ezt nem számolták el az ingyen diák munkaerőt. Egyébként minőségileg borzalmas volt, mert a leendő sztárügyvédek, kollégák, azok lerázták a fáról az almát. A hölgyek meg nagyon szépen szedték ugyan le, de mondjuk a hosszú körmükkel véletlenül egyetlen egy almát is megböktek, akkor onnantól kezdve az egész láda elrohadt. Tehát ez egyik oldalról olcsó volt, de a másik oldalról viszont drágább volt, mint hogy a rendes munkásokkal, bérmunkásokkal csinálták volna ezeket a dolgokat. Kiszépítőtáborrendszer szinte minden TSZ-nek, állami gazdaságnak. Egy mondatot még hadd tegyek hozzá, jogászként is hadd szólaljak meg, hogy ez az egész szövetkezeti rendszer, ez a 3 szint minden, ugye a 1967. évi 4. törvénycikkel és mindegyikkel mind arra szolgált, hogy minél távolabb tegyük őket a magántulajdontól. És szép lassan épült le, és a végén az odáig jutott, hogy elkezdték már a földhivatalban is kitörölni a magántulajdonokat, mert végül is volt egy időszak, amikor már csak ez maradt meg, mert sem a rendelkezési joga nem volt meg, sem a hasznok szedésének a joga, még kölcsönt se vehetett föl rá, tehát egy elzálókitel se semmit, hanem csak annyi volt, hogy neki a földhivatalba be volt jegyezve, de hogyha már az ő gyereke már nem a termőszövetkezeti tag, akkor már nem örökli meg a földet, és egyébként is kezdték szépen lassan a 70-es, 80-as években kitörölgetni még a földhivatalból is, tehát még az emlékét is eltörölni ennek, hogy valamikor valakinek magántulajdona volt. Termelőszövetkezeti közös tulajdonba ment, tehát 1967 igen. Után az összes ilyen terület. Amit ilyen nagyon nagy vívmányként mondtak nekünk még az egyetemen, hogy ez már önálló jogi személy most már a termelőszövetkezet, és önállóan gazdálkodhat. Persze, mert elvették ezt a szerencsétlen nyomorútaktól a földet. Ez a... Nem menjünk még előre 90-ig, de biztos, hogy eljutunk a földet vissza, nem veszünk problematikájához. De arról, amit mondtál, tehát ugye Fekete István, aki most nem tudom, milyen irodalmi asszociációim vannak, de a téli berekben leírja, hogy hát igen, most már a faluban villanyjal világítunk, fejőgép feje a tehenet, pozitívumok, és még ugye kötelezően hozzátesz egy kis korai rendszerkritikát, az a Fekete István, akit egyébként 1945-ben majdnem kiesett a számom, hogy mivé vertek, és a fél szemét is odaadta az új rendszernek, és majdnem belehalt, de kénytelen volt beletenni a Tüskevárba azt, hogy Matulával elmondatja, hogy hát persze most már van nyugdíj is, mert hát kinek jutottak annak idején, akinek a nagyságos szobalány kisasszony, vagy a mit tudom én, a Komornyik úr azt mondta, hogy a gazdának, hogy egy kis nyomorúságos konvenciót adjunk már ennek a cselédnek, vagy ne adjunk. Tehát ezek mind ott vannak a korabeli szövegekben, még azoknál is, és akik kénytelenek leírni, mert különben nem jelenhetnek meg. Tehát a magyar irodalom egyik legnagyobb tehetsége, akit a kommunista rendszer belekényszerít az ifjúsági irodalom kategóriába. Igen, én azt gondolom egyébként, ez nagyon érdekes, meg egy jövőre váló kutatói feladat, akit a szép irodalom feltárása ilyen szempontból, mert hogy kódolt formában, nekem Galgóczi Erzsébet a másik, aki eszembe jut, aki persze egy alkoholista, leszbikus szereplő szájába adja, de tehát megjelenik a törvényen belül és kívülben, hogy 59-ben ugyanolyan módszerekkel szervezik a TSZ-t, mint 52-ben. Nyilván itt ez a kádári, meg acéli kultúrpolitikában, hogy az az ördögi, hogy
kimondat dolgokat, vagy például a TSZ-esítés erőszakosság, az nagyon érdekes, hogy mindig rémhírként jelenik meg, vagy a falu alkoholistáját, tehát egy ilyen abszolút ilyen megbízhatatlan karakter mondja, ami a kornak megfelelt, mert hogy hát milyen ember mond rosszat erről a rendszerről, hát aki ilyen marginalizált, és hát akin a párt se tud már segíteni, tehát hogy van egy ilyen hatása ennek, vagy hát itt is tehát egy kicsit olyan társadalmon kívül élő, egy ilyen valahogy nem a szebb szocialista jövőért tevő ember, de hogy ma történészként, vagy ma olvasóként, szerintem ez nagyon fontos dolog, hogy olvassuk ezeket a szövegeket, és dekódoljuk, hogy itt valójában miről szólnak ezek a szövegek, és mit próbálnak ők elmondani. Fekete István, most Galgóci is hozható ilyen példaként, aki a saját bőrükön tapasztalták ezt az egész kommunista projektnek a visszásságait. Elővehetjük a körhintát. Körhinta. Klasszikus időszak. A kollektivizálás időszak. Egy szerelmi történetben a kulák és az agrárproletár harca gyakorlatilag, miközben ott van egy szerelmi történet. Meghódította a világot. Gyönyörű film, miközben messze nem vesszük észre azt a mélységes jelentéstartalmat, amit egyébként hordoz, meg azt a fajta nagyon-nagyon szofisztikált propagandát, amit beleraknak. Győz a modernizáció, igen, amiről itt beszéltünk a filmnek a végére. Ugye Fekete István Zsellérek című regénye be volt tiltva, mert egy 1919-es azért utalást mondat volt. Tudjuk. Így van. Igen, meg a veséjét. Igen. Hogy akár a 20 óra. Tehát a másik ilyen, ahol azon verekszik össze Páger Antal és Görbe János karaktere, hogy hát amikor a rendszer adott neked orvost, a gyerekeidet taníttathattad, tehát hogy visszavezet egy 65-ös képből egészen visszavetít egy 1950-es állapotot, amikor tudjuk, hogy ezért a Rákosi korszaknak aztán végképp nem volt a megegyezés keresés a jellegzetessége, de hogy az is egy maga nemében, mint alkotás, ez egy élvezhető jó film, és hogy meg kell néznünk azt, hogy milyen propaganda üzenetek vannak egészen elrejtve. Meg kell néznünk, és bocsánat, és a kötelességünk az, hogy ugye azért mindegyikünk oktat valamilyen felsőoktatási intézménybe, tehát ugye ezt az ifjúságnak is elmondani, hiszen nekem az a gondom, hogy ők ezt így nem... Tehát az árnyalatokat és azt, hogy mi a propaganda, mi a valóság, mi volt a széppétevés, azt nem látják, nem érzékelik. Tehát, hogy ezekre rá kell őket vezetni, mert hogy bajba leszünk a későbbiekben, hogyha ezt mi nem tesszük meg. Mert hogy nagyon jól működik bármilyen irodalmi, történeti, vagy akár egy beszéd dokumentumban is, tehát logikailag nagyon szépen le van vezetve, nagyon szépen azok az elemei, amik pozitívvá teszik, elfogadhatóvá, vagy szépé akarják, paradicsomi állapottá szeretnék tenni azt a közösséget, mondjuk, mint a TSZ-t. Aki nem tudja, hogy mi áll mögötte, mi van mögötte, hogy ellehetetlenítenek családokat, embereket, tehát egy egész társadalmi réteget tesznek tönkre, miközben azért hát számszerileg többen vannak, mint az arisztokrácia, akit első körben már 1944. decemberében pellengére kell tenni. Tehát, hogy hát a társadalomnak, illetve az egész magyar államnak, a magyar nemzetnek az alkotó elemét, tehát a parasztság az az alkotó elemét tartja. Gerince volt? Gerince volt, igen. Hát, 47% élt mezőgazdaságból hát 1945-ben, de hát nyilván ez most nem mind paraszt volt, ennek egy része volt a parasztgazda. Minél nagyobb birtokkategóriákat nézünk, nyilván annál kisebb. De azt hozzá kell tenni, hogy ugye az Európa Unióban átlagosan 23% a megművelhető földterület, nálunk 70% a megművelhető, és 67% a jól megművelhető földterület. Tehát, hogy az, hogy amikor azzal jönnek, hogy nálunk nagyon nagy a paraszti népesség, azt mindig hozzá kell tenni, hát persze, mert ugye ez egy húzó ágazat lehetne. És ugye, és az is volt egy ilyen hamis propaganda, hogy az ipart azt kell fejleszteni, mert az abból van a bevétel, és a mezőgazdaság az csak éppen hogy csak ugye ott kell, hogy legyen valami, pedig pont fordítva van. Mi az, amire az emberek akármilyen nehéz helyzet van, mindig költenek? Az élelmiszerre. Tehát az arra mindig szükség van. Az, hogy most én nem veszek egy új autót, mert most egy kicsit rosszabb helyzetben vagyok, az
az sokkal inkább úgy van, de az, hogy az élelmiszert minden nap meg kell venni. És ezért kellett volna ugye a szocializmus időszakában is a mezőgazdaságot hagyni, fejlődni, mert az magától is el lett volna, csak ráadásul még onnan is elvontak jövedelmeket. Tehát ezt az erőltetett iparfejlesztést a mezőgazdasági jövedelmeknek az elvonásával, hogy azt úgy mondták mindig ilyen, hogy agrárolló, ilyen kicsit ilyen elfedő kifejezéssel mindezt, és annak a kárára fejlesztették az ipart, ráadásul még úgy is, hogy elvinve onnan a munkaerőt, és akkor azokat vitték a gyárba, hogy a extenzív fejlesztést tudják ezzel is biztosítani, tehát a mennyiségi fejlesztést tudják biztosítani, és a mezőgazdaságban pedig nem fejlesztettek olyan mértékben, ahogy abból pedig a bevételek jöttek volna. Igen, tehát ezek a beszolgáltatások, túladóztatás az 50-es években, az teljes egészében, és ebből építjük Sztálin várost, amit kiszivattyúznak a mezőgazdaságból. Ez nem kérdés. Egy picit a Barbara, amit mondott, hogy oktatásban, hogy mindig ezek a személyes példákkal lehet nagyon hitelesen átadni történeteket fiataloknak is, talán a nézőknek is, hogy 96 éves nagymamám 2 éve halt meg, és hát ő egy ilyen kulák családból származó parasztasszony volt, és hogy mennyire változik a kultúra, a parasztságnak a kultúrája, hogy azért ő már polgári iskolába járt a nyáról, egy mezővárosba, és olyan ruhák vannak ugye a 30-as évek végéről, 40-es évek elejéről, mint mondjuk bármelyik korabeli filmben látjuk, és a lakását ő úgy próbálja megberendezni, olyan verandát, olyan bútorokat próbál beszerezni a 50-es, 60-as években, hogy azt a parasztpolgári tradíciót, amit az ő nagyszülei elkezdtek, hogy ő azt vigye tovább, és nem volt hajlandó ebből engedni, akármilyen kemény kommunizmus volt, és a TSZ-be se volt hajlandó elmenni, mert ők, nekik szégyen volt ezeknek a parasztpolgári rétegnek, egy jelentős résznek, hogy ő a TSZ-be ugye biztos nem teszi be a lábát, mert hogy az milyen dolog lenne már, és hogy a rendszerváltáshoz elérjünk, hogy hát ő a legharcosabbak közé tartozott még akkor a faluba, aki megpróbálta visszavenni a földeket, hogy gondolta, hogy majd ezt a tradíciót hogy lehet továbbvinni, de hát nyilván nem lehetett, mert a koruknál fogva meg a lehetőség. Adottságoknál de fogva hogy lehetett végletesen eltörni? Tehát hogyan juthatott el addig a magyarországi paraszt, nevezzük így, és számomra ez mindig egy rendkívül pozitív jelző, hogy a termelő szövetkezeti tagok 1990-ben, amikor megkezdődik a kárpótlás, akkor nem akarnak hozzájutni, vagy félnek hozzájutni. Nyilván van benne egyfajta politikai félelem, tehát ők aztán sok mindent megtapasztaltak, tehát ők valóban tudják, mit jelent az, hogy csattan a pofon. Nyilván féltek ettől is, de ugyanakkor van egy olyan indoktrináció, van egy olyan agymosás, amely eljuttatta addig a magyar társadalmat, hogy ne akarjon véres verejtékkel, mondták, ezt a földből megélni, mert hogy vannak annál egyszerűbb dolgok is. Hát én azt gondolom, hogy amikor itt történészként nézünk egy korszakra, hogy mindig érdemes generációkat is nézni, tehát hogy az emberi élet az egyszerű és megismételhetetlen, és hogy akit én, amikor ilyen pszichiátriai anyagokat néztem, például ez a kollektivizálás traumája hogyan érintette az embereket, akkor azt lehetett látni, hogy ebben a pszichiátriai beteg populációban az 50 évesek azok felül reprezentáltak, tehát hogy még a fiatalok ebbe kevésbé jelentek meg, ez az életkorból is fakad, hogy ők még tudtak változtatni, tudtak váltani, és hogy én azt is látom, hogy nyilván itt eltelik, hát nem tudom, mondjuk ha a kollektív 61-es befejezéstől veszük, mondjuk akkor is 30 év, tehát hogy lényegében egy akkor 30 éves ember, az már 60 éves a rendszerváltáskor. Tehát, hogy és ez a kortárs ilyen szociológiai kutatások is feltárták, hogy főként a megbélyegzett kulák családok esetében egyszerűen élni kell egy országban, ami be van zárva, tehát hogy nincs olyan lehetőség, hogy akkor, vagy hát nagyon kockázatos mondjuk emigrálni, de hogy ez jellemzően agrárháttérrel nem is annyira történik, mondjuk 56-ot lezáróan. Tehát hogy egyszerűen dönteni kell, hogy hogyan fogunk ebben a társadalomban, ebben az országban élni, és hogy azt lehet látni főleg a gazdag paraszt családoknál, hogy abszolút ipari pályára terelik a gyerekeiket, aki lehet, hogy a rendszerváltáskor mondjuk 30 éves, de hogy neki már nincs meg az a tapasztalat, az a tudás, és egyszerűen nem is olyan vonzó, sőt, ami itt a vidéktörténet
iránti témacsoport, ami Horváth Gergely Krisztián vezetésével végez ilyen kutatásokat a NEB támogatásával, például ott is kijön, hogy egy dolog volt a kényszer kollektivizálás és ez az erőszak, amit megéltek, de hogy a rendszer látens módon a település politikában, a társadalombiztosításba beépített elemekkel, akár a segélyek, nyugdíjak terén, hogy állandóan érvényesítette a mezőgazdaságból élők hátrányát. És én azt gondolom, én nem tudnék ítélkezni ezek fölött az emberek fölött, akik a boldogulást követve úgy döntöttek, hogy hát fiam, akkor hagyd itt a mezőgazdaságot, és ne bajlódj vele. És egy mondjuk 30 évet, ha már nem tudom, mondjuk dolgozott valahol, akkor nagyon nehéz váltani. Tehát én azt gondolom, hogy itt van egy ilyen nagy törés. Mit gondolnak ezek az emberek, akik ezt megtették, bocsánat, akkor, és most hadd mondjak egy személyes példát. Somogy megye, kis település, néhány gazda komolyan vette. És valóban beleálltak. És adott esetben a kocsma előtt áldogáló egykori kulák származik. Mert tudjuk. Tehát egy nagy gazdának a leszármazottja, az irigykedve nézi, miközben adott esetben akár 100 hektárokat is vissza tudott volna szerezni erdőben, szántóban, gyümölcsösben, mindenben, szőlőben. Irigykedve nézi azt a másikat, aki lehet, hogy csak egy 50 hektáros birtokkal kezdte, és most már 300 hektárnál tart saját tulajdonban, mert fillérekért fel lehetett vásárolni, és nem volt zöldváró. Irigykedve nézi a Messi Ferguson traktort, vagy nem, a Ferrari traktort. Igen, de a termelő szövetkezetekben tudatosan elszoktatták az önálló gazdálkodástól az embereket. Itt viszont neki önállóan kellett volna dolgoznia. A termelő szövetkezetben mindenki megkapta azt a részfeladatot, egy bizonyos munkaidőben, munkaegységet, ezt kell tenni. Az egyik az csak traktoros volt. Most egy traktoros kapja meg a földet, és akkor ő neki honnan kéne tudni, hogy hát mit kell csinálni. Elég sötétnek kell lenni ahhoz egy traktorosnak, hogy ne vegye észre, hogy hogyan kell egy földet művelni. Igen, de más az, amikor valaki az egész munkafolyamatot átlátja, tehát tulajdonosa a birtoknak, és mindent ő csinál a beszerzéstől kezdve az értékesítésig bezáró. Azok az emberek is a termelő szövetkezetből jöttek ki, akik visszaigényelték a azok földet. Azok bátrak voltak, vállalkozókedvűek, és megtanulták, de nagyon kevesen, akik beálltak erre, és nem voltak vállalkozókedvűek, és nem volt bennük bátorság önállóan, mert ugye más az, amikor a bérmunkási létből én visszamennék tulajdonosnak. Nagyon nehéz, vagy annak már a leszármazottja, aki már ebbe született bele, hogy ő a termelőszövetkezetben dolgozik, neki semmi felelőssége nincs, én mindig a főnök megmondja, hogy mit kell csinálni. Tehát ez a fajta gondolkodás is, az önálló döntés. Nagyon sokan félnek ettől. Hát tehát rengeteget lehet nyerni, és rengeteget lehet veszteni. Tehát én dolgozok egy munkahelyen, ahol megszokták a Kádár rendszerben, hogy akármilyen módon dolgozok, az úgyse rúgnak ki. Ott el lehet lenni szépen a pocsolyába, mocsárba. De amikor nekem kell döntés hozni, nekem kell eldönteni, hogy mit vessek, mikor arassak, nekem kell értékesíteni, nekem kell tárgyalni, beszerezni, eldönteni, hogy vegyek-e traktort, vagy ne vegyek traktort, meg egy csomó ilyen hasonló dolgot, meg kellene jogi tudás is hozzá, megkötni a szerződéseket. És mivel, hogy akkor nem volt olyan Károly Sándorféle szövetkezet, amelyik ezeket segítette, tehát nem elvéve a birtokot, hanem egy háttér szervezetként segíteni ezekben a dolgokban, az beszerzésben, értékesítésben, tanfolyamokat szervezni, hogy hogyan kell dolgozni, hogyan kell modernizálni a gazdaságot. Tehát most hirtelenjében azt mondani egy olyan embernek, akit 40 éven keresztül azzal kábítottak, hogy te egy beosztott vagy, egy szolga vagy, mondjuk ki, egy ilyen, és most te legyél hirtelen a tulajdonos, nagyon kevesen merték ezt. Na most erre megint eszembe jutott, hogy akkor ezek szerint a létező szocializmus az azért legyártotta a saját applikációit, amiket kiválóan alkalmazott, tehát egy ilyen korai globalizációban működtette a dolgokat. De bocsánat, és hadd vitatkozzam veled most, Attila, tehát ugyanazok az emberek, akik a 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás élvezetében próbálták leélni az életüket, adott esetben termelő szövetkezeti tagként, és utána nem merték visszavenni a rájuk kirótt dolgot, azok szétdolgozták magukat a háztáiban, és gyakorlatilag ellátták egész Magyarországot gyümölcsel, zöldséggel és minden egyébben, mert nem a termelőszövetkezetek látták el, a termelőszövetkezetek nagyipari termékekkel látták el, gabonával, meg ilyennel. Tehát intenzív, jó jövedelmező foglalkozást
műveltek otthon a 8 óra szórakozás helyett. Így van. És utána pedig nem voltak hajlandók beleállni abba, hogy nagyban ugyanezt megcsinálják. Onnan folytatnám, amit a Gábor elengedett fonalat, hogy ugye az, akiktől elvették a földeket ott a 60-as években, az a generáció, akik ott falun vitték ezt a paraszti kultúrát tovább, a háztájba ők dolgoznak, és a háztájban ők termelik meg ezt az értéket, csak ők addigra pont már idős, nyugdíjas korú emberek lesznek, akik még ezt a folytonosságot tudják. Az ő gyerekeik, ahogy a Gábor mondta, azok nagy részt ugye, tehát ők nem akartak betagozódni a kommunizmusba, ez volt a stratégia, hanem szakmát tanultak, és helyi kisvállalkozók, kisiparosok lettek a faluba, vagy a kisvárosokba, de alapvetően az önállóság volt az elsődleges, és ők nem akartak a TSZ-be bekerülni, és nekik pont nem volt meg ez a tudásuk, akik ezt visszavették volna, azok meg már idősek voltak, akik visszavették volna. Nagyon sokan visszavették idősek, és akkor megpróbálta ez a fiatalabb ember a gyereke ezt továbbvinni, de nem volt meg hozzá semmiféle tudás, se anyagi helyzet. Ez nagyon tipikus példa, akik meg privatizálják a földeket és viszik a gazdaságot, azoknak a TSZ felső középvezetői, akiknek megvoltak a tudásuk, a tapasztalatuk. Ők voltak tömegével, akik. És ez a mai napig is azért ez jellemző nagyon, a nagyon az, ennek nagyon... az ellenkezőjét is látom nagyon sok helyen. Kivételek létezik. Mindig vannak, de azt hiszem, hogy ez a földrend. Nagyon ritka az, amikor a székely ember... Összesen 2 percünk van, 52 perc így. Egy gondolat, és én tényleg utána meg nem szólalok. Nagyon, nagyon ritka az, az az eset, mint a székely ember, aki 48-ban elásta a traktorját szétszerelve, bezsírozva, és 90-ben kiásta, és összeszerelte, és ment a Szentóföldre. És fiatal dolgozni. Maradt. Hát, székely ember, ugye? Tehát, bocsánat. Én még csak annyit akartam hozzászólni, ez a helyzet, hogy itt az a másik ilyen nehézség, hogy persze önkizsákmányolással ebben, és ez tényleg egy, ugye itt a kötött idővizsgálatoknál ez ki is jön, hogy a községben élő emberek sokkal többet dolgoztak, tehát sokkal több volt a munkaidejük emiatt, de hogy az is nagyon érdekes, hogy ugye nem a piaci mechanizmusok alapján, tehát hogy itt én azt is gondolom, hogy az a tudás is hiányzott, hogy hogyan működik a piac, tehát hogy itt is igazából ez úgy tudott működni, hogy valójában hát próbálták kiolvasni, hogy a pártállamnak pont milyen elképzelései vannak, de hogy lényegében az a fajta tudás, ami hatékonyá tette őket volna mondjuk egy kapitalista viszonyok között. Ehhez megint csak hozzátehetjük, én is a régi rendszerben végeztem el az egyetemet, sem a politikai, tehát a tudományos szocializmus, sem pedig a politikai gazdaságtan nem adott kellő gyakorlatot a gazdaság megismerésében, úgyhogy ezt tegyük hozzá. Barbara, tiéd lesz a végszó. Húha, én csak annyit mondanék, hogy ahogy a Robi is mondta, hogy voltak ilyen példák is, voltak olyan példák is, hogy mégis visszavették a földet. Egyetlen egy dologra szeretném felhívni a figyelmet, hogy ez a társadalmi réteg olyan szinten volt tönkreverve, ellehetetlenítve és megnyomorítva, miközben büszkén nagyon sokáig állt a sarat, hogy van, aki nem merte már ezt továbbvinni, illetve van, aki látta, hogy hogyan megy tönkre a családja ebbe. Tehát, hogy itt a Gábor nem mesélt az alkoholizmusról, az öngyilkosságról, vagy semmilyenről. Tehát, hogy ezt ebbe ő nem akart akár 89 után belemenni. Kvázi azzal sem, hogy nem is biztos, hogy értett hozzá, illetve megvolt az a tudása, ami a nagymamájának, vagy az édesapjának megvolt még ebbe. Hát igen. Ez egy nagyon-nagyon összetett a dolog. Törött gerinccel nehéz élni. És nem túlulni. Törték meg a gerincüket, én azt gondolom, akkor sem. Na, akkor innen folytatjuk. Okay. Köszönöm, hogy eljöttetek. Köszönjük. Önök az Ez itt a kérdést látták, műsorunkat újra megnézhetik a mediaclick.hu-n és a YouTube-on is, meghallgathatják a Spotify-on. Miért omladoznak a demokrácia és a szólásszabadság bástyái Nyugat-Európában? Ennek járunk utána a holnapi Ez itt a kérdésben. Tartsanak velünk akkor is. Én kollégáim nevében is köszönöm a mai megtisztelő figyelmüket. Viszontlátásra. Thank you.